Üdvözlök mindenkit! Július 29-e van, lassan beérik a Kismis Velesz, mag nélküliek királya, igaz már sok trónkövetelő van, de aki egyszer ezt megkóstolja, biztos, hogy szeretne majd ilyet a kertjébe. Vágjuk le közösen ezt a szép fürtöt. Na, mit szólnak hozzá? Gyönyörű, nem? És ennek körülbelül a felét hagytam csak meg, dupla ekkora lett volna. Levágom a másikat is. Épp időben már, mert már a darazsak kezdték kóstolgatni, úgyhogy már nincs értelme fennhagyni. Nézzük meg együtt. Ez egy másik velesztőke. Itt még nem ért be az összes hűrt, kell körülbelül még egy hét. De nézzük meg ezt közelebbről. Fontos elmondani, hogy ez 2 éves tőke, vagyis tavaly tavasszal lett ültetve. Hagytam egy hajtást, és erről hagytam 1, 2, 3, 4 vesszőt, és hagytam rajtuk egy-egy kicsi fürtöt. Ezek a fürtök meg vannak ritkítva, ki van vágva a közepe, és le van vágva a fele, hogy ne legyen túl terhelve, de lehetett volna még kevesebbet rajta hagyni, de amint látják, elég erőteljes, úgyhogy ki fogja tudni ezt nevelni. Velesznél fontos elmondani, hogy nagyon finom szőlő, kimondottan muskotályos, olyan finom, aki ezt egyszer megkóstolja, biztos, hogy akar ültetni a kertjébe. Viszont hibája, hogy nem egyenletesen érik be. Látszanak a piros bogyók, de az alján még sárga, vannak zöld részek, szinte szivárványszerű, nagyon szép így, de hát ha megkóstolja az ember, a sárga részek még savanykásak, de a piros részek nagyon finomak. Jó tulajdonsága, hogy iszonyat sokat terem. Annyit terem, minden hajtáson 2 fürt, de hatalmasak. Amint kijönnek a fürtök, az egyiket rögtön le kell vágni, és ahogy növekszik, kivágni a belsejét, mert megrohad. Ki van vágva innen. Innen ki van vágva egy szál. És jó dolog felkötni, úgy, hogy levegőzzön. Legyen közte kicsi luk, járj a levegő, ne rohadjon el. Itt is fel van kötve, hogy ne érjen össze. Imádják a darazsak, úgyhogy itt az idő hálózni, mert a másik tőkén már találtam darázs által kirágott szemeket. Hajlamos másodfürtöket hozni, jó tulajdonság, mert amikor leérik a főfürt, várható még egy pici kóstolót ezekből. Nagyon nagy növésű, tényleg hatalmas növésű, nagyon jó érnek a vesszők, látszik már fásodik, érzékeny a tápanyagra. Kell neki kis keserűsót adni, nyomelemekbe gazdag lombtrágyát, és beöntözni, akár műtrágyával, pluszba, mert az alap tehéntrágyázás szerintem kevés neki.
érzékeny, mint látható itt is. Pedig kapott azért rendesen. Ez egy kérdés, hogy elfogadják-e a tanácsomat, vagy nem. Valakinek nem tetszik, amilyen arányba szórom a műtrágyát, amilyen összetételűt használok. De hát, puding próbálja az evés. Nekem úgy látszik beválik. Úgyhogy vagy megfogadják a tanácsaimat, vagy nem. Én így csinálom, akinek tetszik, az nyugodtan kövesse. Mindenkinek van más elgondolása, úgyhogy lehet az alapján dolgozni. Nem betegszik, az is egy fontos infó szerintem. 3 permetezéssel jó el van. Szépek a levelek, nem látok rajta lisztharmatot, peronoszpórát. Rothadás. Az az egy, ami eléggé el tudja kapni, kirohadhat az egész fürt. Láttam itt a YouTube-on más kollégának a veleszét, aki szinte ki akarja vágni, mert rohad. Hát igen, rohad. Gondolom túl sokat hagyott rajta, nem levegőzött. Azért látszik, hogy a darázs már megkóstolta, neki is ízlik. De ami fontos, milyen az íze? Engem legfőképpen a szőlőbe, a kinézete mellett az íze érdekel. Kóstoljuk meg. Nagyon ropogós, mag nélküli, limonádé és málna muskotáj. Sokan nem tudják elmondani, milyen a velesznek az íze. Kóstolják csak meg, és gondoljanak a limonádéra és a málnára. Nagyon egyedi. Vagy a jaffa. Előbb kóstoltam narancsízűt, mert az is beérik. Nagyon szinte hasonlít a kettő. Igazi ízbomba. Olyan finom a velesz, aki ezt egyszer megkóstolja, biztos, hogy akar a kertjébe. Nem is tudok ellenállni, ahogy az öregek mondják. Fantasztikus, ilyen limonádé málna. Fantasztikus. Szinte jaffaszörp. Finom muskotáj, enyhe, de citrusos, savanykás, nagyon finom. Ilyet nem kapnak a piacon. Jól gyökereznek a vesszők, érdemes ültetni, leszúrással is, gyökeresztetve, oltani is érdemes. Szerintem az egyik legjobb mag nélküli fajta. Tudom, vannak trónkövetelők, mint az Arrasor, Bravissimo, Joy Seedless, de egyik se hasonlít a veleszre, a királyra. Mindenkinek nagyon ajánlom. Ültessenek ilyen szőlőt. Akinek megmutatják, elküldik a fényképen. Biztos, hogy oda lesz érte. Jó tulajdonsága, vagy rossz tulajdonsága? 4-5 kilós fürtöt is lehet belőle kihozni, de érdemese? Szerintem nem. Aki szeret kísérletezni, az gibberellin hormonba márthatja. Beporzás után, érés előtt, és még nagyobbak lesznek a szemek. Ez kísérletező kedvűeknek egy kis trükk. Szőlőiskolán már dől össze-vissza. Le kell csonkázni, nagyon nagy hajtások. Kismis cimusz van ott a fürt, tudom, le kellene vágni, de a kóstolás miatt egy picit hagytam rajta. Landis, Árkádia, Dubovskik, Muscat Posada, Anyuta. Ezekre emlékszek főleg, ezek a fajták biztos vannak. Landis volt jó sok.
Úgyhogy majd ősszel ki fogom ásni, és tudok majd adni belőlük. Nekem szerintem 4 vagy 5 darab kell összesen. Úgyhogy megyek és kötözöm be a fürtöket zsákba, mert megeszi a darázs. Úgyhogy ez lesz a feladat. Megrágja. Látszik is a luk. És azon keresztül kiszívja. Finom kis narancsízű. Na hát megérkezett a várva várt eső. Ennyit szerettem volna elmondani a Veleszről. Egy nagyon jó fajta szőlő. Ajánlom mindenkinek. Aki szeretne ültetni, ősszel, télen tudok adni venyigét. Simán ledugja tavasszal, vagy előgyökereszteti. Biztos, hogy nagyra fog nőni. Még lehet abba az évben meg tudja kóstolni. Viszontlátásra! Sziasztok!